Nem arra vagyok kíváncsi, mert nagyon régóta fel akarom tenni neked ezt a kérdést, Dóra. Ne a mellemet vedd. Dóra. Baszki. Szeretnél a feleségem vagy a férjem lenni? Most kell választanom. A feleséget szeretnék lenni. És igen. Adtok kezed. A jobb kéz kell. A jobb kézzel jegyzésed. Vagy a bal. Tök mindegy. Csókot! Persze, meg lesz be a vendégszállás, étel majd. Így, oké.